Ha valaki megkérdezné tőlem, hogy mi a kedvenc alapanyagom a konyhában, akkor az egyértelműen az avokádó. Mégpedig azért, mert semleges íze miatt egyaránt édes és sós ételekhez is nagyon finom. Most készítek nektek egy nagyon egyszerű, tartalmas, sós reggeli, illetve egy édes, finom desszertet, amivel az avokádót nyersen használom. Egy edénygőzölgő víz felett egy hőálló tálban megolvasztom az étcsokoládét. Egy pár percet várok, még egy kicsit lehűl, de addig a turmixgépet beleteszem az összes többi hozzávalót. Egy darab avokádó kimagozott belsejét használom. Ha kíváncsiak vagytok, hogy lehet az avokádót biztonságosan kimagozni, akkor nézzétek meg ezt a videómat. Ezen kívül még egy deci tejet használok. Ez most mandula tej, de tehén tejjel, rizs tejjel vagy szója tejjel is nagyon finom. Kis kakaópor. Édesítésnek egy kis mézet is beleteszek. Én még nagyon szeretem a desszertekben a vanília ízét is, úgyhogy egy vanília rút kikapart belsejét is a desszertbe teszem. És jöjjön desszertem egyik legfontosabb főszereplője, az étcsokoládé. Kezdem is a turmixolást. Díszítésnek én most epret használok, de bármilyen bogyós gyümölcs, esetleg gránátalma is nagyon szép tud lenni a csoki puding tetején. El is készült az avokádó csoki puding desszert, most pedig megmutatom nektek a sós finomságot. Ami nem más, mint egy sós tartalmas reggeli, mégpedig tükörtojás avokádó kosárban. Először kimagozom az avokádót, amúgy ha meggyűlik a bajotok vele, akkor nézzétek meg a videómat, ami az avokádó kimagozásról szól. A tojást ahhoz, hogy jól elférjen az avokádó belsejébe, ezért ezt a pici lyukat megnagyítom. Természetesen a kikapart avokádó belsejét nem dobom ki, hanem mondjuk guacamole szószba használom. Tojásokból érdemes mindig hűtöttet használni, azaz a hűtőből kivéve rögtön felhasználni, ugyanis ilyenkor még a sárgája és a fehérje is egy kicsit dermedtebb, szóval sokkal könnyebb vele dolgozni. Először külön tálba kiöntöm a tojás sárgáját és a fehérjét, hogyha esetleg bármilyen héj vagy bármilyen kosz benne lett volna, akkor nem rögtön az avokádó belsejébe kerül, hanem ezt ki tudom szedni a tálból. Most pedig átteszem a sárgáját, és egy pici fehérjét ráöntök. Miután megtöltöttük az avokádót a tojással, akkor próbálunk egy olyan hőálló tálat találni, ami keskenyebb, így megakadályozza azt, hogy az avokádó felboruljon, és belőle a tojás így kifolyjon természetesen. Majd mikor ezzel megvagyunk, akkor 220 fokon 15-20 percre a sütőbe rakjuk ezt a nagyon finom előételt, vagy akár reggelit. Ha valaki szereti, hogy a sárgája folyósabb, akkor 15 perc, de ha egy kicsit keményebbre szeretnétek a tojást, akkor pedig 20 percig nyugodtan hagyjátok a sütőben. El is készült a tükörtojás avokádó kehelybe tálalva. Én mielőtt beraktam a sütőbe, már sót, borsot rászórtam, de ezen kívül én még nagyon szeretem a piros paprikát rá, és természetesen a sajt az soha semminek nem árt, úgyhogy ráreszelek egy kicsit. Gyors, egészséges és tartalmas reggeli vagy akár desszert avokádóból. Egészségetekre! Iratkozzatok fel a YouTube csatornámra, mert jövő héten újabb finomságot készítek el nektek. Ha pedig megcsináltátok ezt a sós reggelit, vagy akár ezt az avokádós desszertet, akkor meséljétek el, hogy íz lett.